Üdvözöllek titeket ismét az Adaptérben, a Sociomapping sorozatunk újabb alkalmán. A Sociomapping ugye egy gazdasági, geopolitikai és társadalmi alapozó, ahol minden egyes alkalommal a világ egy új, valamennyire homogénnek nevezhető régióját vagy országát vesszük górcső alá, és próbáljuk megérteni, Magyarországról nézve, hogy hogyan is működnek ezek a társadalmak, hogyan is működnek ezek a gazdaságok, és hogy egyáltalán a világ nagy koordináta rendszerében Magyarországhoz képest hol helyezkednek el. A mai alkalommal Ausztrália és Óceánia lesz a fókuszban, és ehhez Csenger Ádám fog a segítségünkre sietni, aki az Ökonomusz Gazdaságkutató Alapítvány kutatója, elemzője. Hogyha kérlek, nagyon röviden, egy pár szóban bemutatod magad, és aztán utána bele is vághatnánk, ugyanis abban kérném a segítséget, hogy 2024-ig hogyan jutott el ez a térség, mik az elmúlt évtizedek, vagy talán évszázadok olyan fontos történelmi pillanatai, amik jelentősen meghatározták gazdasági, társadalmi vagy geopolitikai arculatát ezeknek az országoknak. Sziasztok, köszönöm szépen a meghívást, örülök, hogy itt lehetek. Magamról röviden annyit, hogy az Ökonomusz Gazdaságkutató Alapítvány elemzője vagyok, alapvetően az Indo-csendes óceáni térséggel foglalkozom, ugye Ausztrália is ennek a térségnek a része. Jó magam éltem is ott 2004-től 2017-ig Sydneyben. Hát a kérdésedre válaszolva megpróbálok rövid lenni. Ugye Ausztrália történelmét, a modern történelmét azt nagyon könnyen be lehet azonosítani azt az időpontot, amikor elkezdődött, 1788-ban az angol gyarmatosítással. Ugyanakkor hozzá kell tenni ehhez, hogy az őslakosok, akik jelenleg kb. 3,5%-át teszik ki a népességnek, mintegy 40, sőt akár 60 000 éve is ott élnek az országban, amivel a világ legrégebbi folyamatos kultúráját képviselik. A modern történelme az országnak tehát 1788-ban kezdődött, ekkor szállt partra az első fegyenceket szállító brit hajó. Hát persze érdemes megemlékezni arról is, hogy az európai felfedezők a 16. században szereztek tudomást a földrész létezéséről, főleg holland hajósok jártak akkor és a következő néhány évszázadban arra, és végül az angolok gyarmatosították. 1788-ban a jelenlegi Sydney területén szállt partra az első hajóflotta Angliából, amely fegyenceket szállított. Ugyanis az volt az elképzelés Ausztráliával, brit részről, hogy nemrég ugye az amerikai függetlenségi háborúban elvesztett Amerika gyarmatot, ami ugye 1783-ban vívta ki vagy 84-ben vívta ki a függetlenségét. Valahogy helyettesíteni kell. Addig az is fegyenctelep volt, az ugye így kiesett a képből, és ennek pótlására jött számításba Ausztrália, mint fegyenctelep. A 19. század közepéig érkeztek fegyencek az országba, ugyanakkor a 19. század elejétől egyre több szabad polgár is érkezett szerte a világból. A 19. század végére létrejött egy egységes ausztrál nemzettudat, a különböző és időben változó tagállamok lakói révén, és végül természetes döntésnek tűnt, hogy az ország egyesüljön egy országként. Ez meg is történt 1901. január 1-én, ekkor jött létre a mai Ausztrália, ami egy államszövetség, 6 tagállamból és 2 territóriumból áll. Csak úgy, mint az Egyesült Államok esetében a tagállamoknak és a territóriumoknak bizonyos területeken önálló jogköre van, és más területeken pedig a szövetségi államnak van jogköre. 1901 tehát a mai Ausztrália létrejötte, amit még érdemes megemlíteni így a nemzettudat, az önálló nemzettudat kialakulása kapcsán az az, hogy
Bizonyos értelemben a tűzkerességen az ország az első világháborúban esett át, ez alatt azt értem, hogy akkor harcolt először az ország hadserege külföldön, az angolok oldalán. A nemzettudat megszületése szempontjából kiemelkedő fontosságú az 1915-ös törökországi hadjárat, amiben Ausztrália, Anglia mellett vett részt. Egy 8 hónapos hadjáratról van szó, ami rengeteg áldozattal járt. Ausztráliában járva, és pláne élve ott húzamosabb ideig feltűnő, hogy mennyire számon tartják ezt a nemzeti emlékezetben. Egyébként egy érdekes dolog, a második világháborúban szintén tevékenyen részt vett az ország például az 1942-es El Alameini csatában, ami az egyik fordulópontja volt a háborúban, tehát akkor tájt kezdtek felülkerekedni a szövetségesek, és annak ellenére, hogy Ausztrália ebben is hangsúlyos szerepet játszott, ez gyakorlatilag soha nem említik meg az országban gyakorlatilag semmiféle módon, tehát a közéletnek ez a kollektív emlékezetnek ez nem része. Én ott végeztem egy mesterképzést, és volt egy szerb tanár, és ezt ő mondta az egyik előadásán, addig én nem is tudtam Gallipoli vagy El Alameinről, mert hogy az ausztrál szerepről, és ő mondta, hogy hát nem érti, hogy ez miért így van, hogyha Gallipoli ennyire hangsúlyos helyet foglal el a kollektív emlékezetben, akkor El Alamein miért nem, ami ráadásul hát tényleg egy talán pozitívabb eredmények köthetők hozzá. Az ausztrál nemzettudathoz, tehát Gallipoli az egy kiemelt jelentőségű esemény volt, és még inkább egybekovácsolta az országot, és aztán a következő fontos fordulópont, már mint ami az ausztrál nemzet, vagy Ausztrália külpolitikai, a külvilág felé való irányultságát érinti, az talán szintén a második világháborúhoz köthető. Ausztrália mindig is úgy érezte, hogy ment a modern történelme során, hogy a földrajzi elszigeteltsége miatt, illetve amiatt, hogy kicsi a lakossága, nem tudja megvédeni magát esetleges támadóktól, és ezért egy nagy hatalomra van szüksége, amelyik biztosítja számára az ország védelmét. Ez nyilvánvaló okok miatt az Egyesült Királyság volt nagyon sokáig, és ez változott meg a második világháborúban, és ez ahhoz köthető alapvetően, hogy amikor már látszott 1941-ben, hogy az angolok esetleg nem lesznek képesek megvédeni Ausztráliát a japánok esetleges támadásától. Ez bizonyosságá vált 1942 elején, amikor Szingapúr, ami brit gyarmat volt, elesett, elfoglalták a japánok, és hát kiderült, hogy az angolok nem tudták ugye megvédeni Szingapúrt, ergo véletlenül nem tudnák megvédeni Ausztráliát sem, amit szintén fenyegetett japán támadás. 42-ben aztán bombázták is az észak-ausztráliai Darwin városát a japánok, és ekkor tudatosult az ország elitjében az, hogy ami addig is már érlelődött lassacskán, hogy más védnököt kell találniuk, és egyértelművé vált, hogy ez az Egyesült Államok lehet, és ezért onnantól kezdve az volt az ország vezetésének az egyik prioritása, hogy ennek megnyerje az Egyesült Államokat. És ez az elején, a 40-es években, a második világháború után ez nem tűnt könnyen megvalósíthatónak, mert hogy az Egyesült Államokat nem ösztönözte semmi arra, hogy valóban Ausztrália védelmét biztosítsa. És ez változott meg 1949-ben, illetve 1950-ben. Ugye 49-ben jött létre a kommunista Kína, és 1950-ben tört ki a koreai háború. És ekkor vált bizonyossá Amerika számára az, hogy a kommunizmus Ausztrália környezetében is terjedhet, hogyha nem tesznek ellene. És ekkor vált érdekelté Amerika is abban, hogy Ausztrália, illetve a környezete
védelmét biztosítsa, és ennek folyamányaként jött létre 1951-ben az ANZUS egyezmény, ami Ausztráliát, Új-Zélandot és az Egyesült Államokat foglalja magába. Ez az egyik legrégebben életben lévő védelmi egyezmény, és hát az 50-es években, illetve kicsit később köttettek aztán más védelmi egyezmények az Egyesült Államok és néhány más dél-kelet-ázsiai ország között, például Tajföld és Fülöp-szigetek között. Ugye a logikája ennek az volt, hogy a kommunizmus elkezdene terjedni Dél-Kelet-Ázsiában, akkor hogy a dominó hatást megfékezzék, mielőbb elejét tudják venni a további terjedésnek. Tehát innentől kezdve az Egyesült Államok a fő biztonsági partnere Ausztráliának, ezt nem is, ennek a létjogosultságát nem is vonták kétségbe sohasem Canberrában azóta, és innentől kezdve tehát ez egy új helyzet volt Ausztrália számára. És amit még kiemelnék, hogy az eredeti kérdésedre a válaszomat befejezzem, az Kína szerepe. Kína a 2000-es évek eleje óta egyre fontosabb kereskedelmi partnerévé vált Ausztráliának, és 2007-től a legfontosabb külkereskedelmi partnere. Előállt egy olyan helyzet ennél fogva a 2000-es évek eleje után, hogy egyrészt Ausztrália, vagy az Egyesült Államok volt az ország legfőbb biztonsági partnere, ugyanakkor Kína vált a legfőbb kereskedelmi partnerévé, és ez egy darabig így nem is okozott gondot. Ausztrália ebből a helyzetből hasznot húzott, tehát hogy a biztonságát garantálja egy szuperhatalom, és egy másik feltörekvő hatalommal pedig hatalmas volumenekben kereskedik. Ugye ez a helyzet akkor kezdett kellemetlenné válni, amikor elkezdődött a rivalizálás ismét Amerika és Kína között. Ugye 1972 után körülbelül 2011-től kezdte ismét Amerika versenytársnak tekinteni Kínát. Ekkor jelentette be Obama amerikai elnök a Pivot to Asia, tehát az Ázsia felé fordulást, ami ugye azt jelentette volna, hogy Amerika a külpolitikájának a fókuszát azt Ázsiára helyezi, és azon belül is hát alapvetően Kínára. Ez aztán végül is így nem igazán sikerült, vagy csak felemás módon. Minden esetre innentől kezdve vált Ausztrália hozzáállása, tehát hogy volt egy ilyen mantra a politikai vezetés körében, hogy nem kell választanunk, tehát nem kell választanunk Amerika és Kína között. Ez a felfogás, illetve ez a pozíció, ez egyre inkább tarthatatlanná vált, ahogy Amerika és Kína versengése egyre komolyabbá vált, és végül is aztán 2017-től kezdve egyre inkább egyértelműen Amerika mellett tette le a garast Ausztrália már, mint ami a politikai irányultságot illeti. Ugyanakkor továbbra is Kína a fő kereskedelmi partner, és ugyan volt egy több éves hullámvölgy a két ország viszonyában, amikor különféle okok miatt állt elő ez a helyzet, és 2020-tól Kína büntetővámokat, illetve gazdasági büntető intézkedéseket vezetett be Ausztrália ellen, nyilvánvalóan azzal a céllal, hogy a politikai magatartása megváltoztatására kényszerítse. Ez nem sikerült, és körülbelül 2 éve lassan ugyan, de javulnak a kapcsolatok. De továbbra is egy feszült helyzetet eredményez az, hogy az ország, tehát Ausztrália számára a két legfontosabb partnere, Amerika és Kína egyre inkább
egyre élesebb rivalizálás zajlik a kettejük között, és hát egyébként ez a helyzet az egész Indo-csendes óceáni térség számára egy kihívást jelent. Sok ország próbál egyensúlyozni a két állam között. Hogyha Ausztráliát és Óceániát, földrészt értelmezzük, vagy kontinenst pontosabban, akkor lehet-e valamilyen módon homogén egységnek tekinteni ezt a régiót, hiszen ugye ez talán 14 ország és még további államoknak területei vannak a régióban, és hogyha lehet homogénnek tekinteni, akkor milyen értelemben, vagy milyen koordinátorrendszerben? Homogénnek nem, ugyanakkor nyilván vannak kapcsok, kulturális és történelmi kapcsok a régió országai között. Tehát alapvetően a felosztás aztán úgy nézhet neki, hogy van Ausztrália és Új-Zéland, amelyek történelme sok szempontból hasonló, tehát ugye Új-Zéland is brit gyarmat volt, azt az országot is későn fedezték fel, és még később telepedtek be fehérek az országba, és egyébként az első emberi lakók is csak mintegy 800 éve érkeztek az országba, amikor a maorik letelepedtek ott. Tehát ez a két ország, ez kulturálisan és történelmileg nagyon hasonló, tehát ez egyértelmű, és természetesen a politikai felépítésük is, a gazdasági fejlettségük, életszínvonaluk, stb. Is nagyon hasonló. Van is egy ilyen egészséges csípkelődés a két ország között, ami azt mutatja, hogy szintén egy vetülete annak, hogy két kulturálisan szinte azonos országról van szó. Ami a tágabb környezetet illeti, amire utaltál Óceániára, ott ugye rengeteg apró sziget van, sok kis szigetország, illetve néhány például francia tengeren túli terület is. Az óceániai szigetvilág az 3 nagyobb egységre osztható, Melanéziára, Polinéziára és Mikronéziára. Az ottani népeknek több kulturális közük van Új-Zélandhoz, mint Ausztráliához, azért mert a maorik, az új-zélandi őslakosok maguk is ebből a térségből származnak, tehát itt van egy kulturális kapocs is, míg Ausztrália őslakói nem rokonai az óceániai őslakosoknak. Az ő legközelebbi rokonaik Pápua Új-Guineában találhatók. Úgyhogy körülbelül így lehetne megrajzolni ezt tehát így lehetne csoportosítani a térségnek a népességét. Ugyanakkor az is tény, hogy a csendes-óceáni szigetvilág az Ausztrália és kisebb mértékben Új-Zéland számára a hagyományos érdekszférája, befolyási övezete, tehát Australia's backyard, ahogy mondják Ausztráliában. Egyszerűen azért, mert a földrajzilag Ausztrália számára ezek a legközelebbi országok, leszámítva természetesen Új-Zélandot és Indonéziát, de abban a hatalmas térségben, ahol a távolságok európai szemmel felfoghatatlanok, ők az egyik legközelebbi szomszéd, és hát számukra pedig Ausztrália a legnagyobb és legbefolyásosabb, leggazdagabb ország a közelben, és Ausztrália régóta, hosszú évtizedek óta a legnagyobb támogatója ezeknek az országoknak több szempontból, tehát a legtöbb pénzbeli támogatást és egyéb támogatást juttatja, a fejlesztési támogatások legfőbb forrása, adott esetben segít a rendvédelmi szervek bevetésébe is, tehát például a Salamon-szigeteken többször voltak zavargások, amik után, vagy amik során a rend
helyreállítása és fenntartása terén Ausztrál segítséget kért az ország vezetése. Tehát számos szempontból Ausztrália és kisebb mértékben Új-Zéland a hagyományos partnere ezeknek a szigetországoknak. Értelemszerűen Ausztráliára és talán Új-Zélandra fogjuk főleg tudni kihegyezni ezt a beszélgetést, tehát hogy nyilván az idő az kötött. Úgyhogy ha Ausztráliára visszaugrunk, vagy itt maradunk, akkor ugye Ausztrália egy viszonylag unikális államformája van szerintem, vagy legalábbis nem sokan léteznek így a világon. Ez egy ugye föderális monarchia. Ez mit jelent pontosan? Egyrészt mit jelent a nemzetközösség Ausztráliának 2024-ben? Tehát, hogy van-e nagyobb jelentősége, mint egy kulturális fun fact-nek tulajdonképpen? Illetve hogyan néz ki az államberendezkedés, a törvényhozás, tehát pontosan hogyan néznek ki a hatalmi ágak, egyáltalán mi ez a jelenség? Hát valóban Ausztrália államformája az föderatív királyság, tehát néhány más országhoz, például Új-Zélandhoz és Kanadához hasonlóan az államfő az a brit uralkodó, és van egy helytartója, a Governor General. Nyilván ez egy szimbolikus dolog, hogy a brit uralkodó az államfő, és a helytartója is alapvetően szimbolikus funkciót tölt be. Ez ugye egy történelmi örökség. És a nemzetközösség ugye az egy 50-valahány országot magába foglaló szervezet, aminek a tagjai valamiképpen történelmileg kapcsolódnak az Egyesült Királysághoz, többnyire úgy, hogy gyarmatok voltak. Ausztrália számára ez egy kulturálisan jelentős kapcsolat. 1931-ben a Westminsteri statutummal kapott gyakorlatilag teljes önállóságot az ország jogi értelemben, gyakorlatilag már addig is a legtöbb szempontból függetlenné vált Angliától. Ugyanakkor ugye azért ez a 240 év durván ez nyilván fontos Ausztrália számára, tehát ez az angol-szász kapcsolat, a kultúra, a hagyományok, a nyelv, stb. Tehát 1000 szállal kötődik ezek révén a volt gyarmattartóhoz az ország, és ilyen értelemben a nemzetközösségi tagság az fontos, az egyik legfőbb pénzügyi hozzájárulást a nemzetközösségnek Ausztrália biztosítja. De hát ugye a gyakorlatban egy teljesen önálló országról beszélünk már 1931 óta, úgyhogy kulturálisan és sok szempontból fontos ez a kötelék, de a gyakorlatban nyilvánvalóan nem függ az ország Angliától. Ami az ország politikai berendezkedését illeti, mint mondtam, 6 tagállamból és 2 territóriumból áll az ország. A territóriumok kevesebb jogkörrel rendelkeznek, mint a tagállamok. Az ország parlamentje, a föderatív parlament kétkamarás, és az összes tagállamnak is van ugye saját parlamentje, és a saját vezetője, az ország vezetője a miniszterelnök, a tagállamok vezetője az úgynevezett premier. Queensland tagállami az egyetlen, amelyik nem kétkamarás parlament, hanem egykamarás, illetve a 2 territóriumé is egykamarás, és ott a vezetőknek is más a titulusa, ott nem premierek, hanem chief ministerek. Hát, mint mondtam, a jogkörök megoszlása az változó, tehát bizonyos területeken a szövetségi államnak kizárólagos a jogköre, bizonyos területeken megosztott, és bizonyos területek pedig a tagállamok saját kizárólagos jogkörei. Hatalmi ágak szétválasztása az jól működik a gyakorlatban, tehát egy nyugati demokráciáról beszélünk, ahol beállt, régen kialakult a demokrácia, kellőképpen működik, van ugye egy több mint 200 éves hagyománya, tehát egy megállapodott, stabil demokráciáról beszélünk.
Egyébként egy másik érdekesség, hogy a nők a világon először Új-Zélandon kaptak választójogot, azt hiszem, hogy az 1890-es években, vagy valahogy így. És Ausztráliában is nem sokkal később megkapták a nők a választójogot. 3 évente vannak választások az országban, a politikai rendszer az kétpólusú, csak úgy, mint az Egyesült Államokban, tehát van egy baloldali párt, a munkáspárt, és van egy jobboldali kétpárti koalíció, ami hosszú évtizedek óta mindig koalíció, tehát a két párt szövetségi szinten mindig együtt indul a választásokon. És ott is 0,5%-os az egyik koalíciós tagpárt. Kisebb az egyik valóban, de nem egy önállóan gyakorlatilag virtuális pártról beszélünk. A nagyobbik párt az a liberális párt, akik amúgy egy konzervatív párt, ezt a nevet azért vették fel 100 éve, vagy mikor, mert hogy úgy gondolták, hogy ha egy olyan nevet vesznek fel, hogy konzervatív párt, az potenciálisan elriasztja a szavazókat, úgyhogy ezt a nevet vették fel, hogy liberális, de amúgy egy konzervatív pártról van szó. Tehát ugye ilyen máshol is van a világon, hogy konzervatív pártokat liberálisnak hívnak. És a kisebbik párt a koalícióban, az pedig a nemzeti párt, ez hagyományosan a vidék pártja, tehát a földművesek pártja. A legutóbbi választásokat 2 éve tartották, 2022 májusában. A munkáspárt nyert, véget vetve ezzel 9 évnyi konzervatív kormányzásnak. Talán érdemes megemlíteni, hogy az egyik sikere, vagy az egyik kulcsa a sikerüknek az volt, hogy a választási kampány során sokkal nagyobb hangsúlyt kapott a korábbiaknál a klímaváltozás kérdése. Ugyanis Ausztráliában eredendően elég szélsőséges az időjárás, tehát hagyományosan mindig is előfordultak ott tűzvészek, áradások, szárazságok, esőzések. Van ott olyan fafaj, amelynek a termése az egy kemény magba ágyazott, és csak extrém hő hatására, vagyis csak is erdőtüzek hatására nyílik ki a mag, vagy hát ez a héj, és csak így kerül elő a mag. Egy extrém időjárással bíró földrészről van szó. Ugyanakkor az elmúlt időszakban, az elmúlt körülbelül 5 évben, talán kicsit több, érezhetően gyakoribbá és intenzívebbé váltak ezek a szélsőséges időjárási jelenségek Ausztráliában. Tehát gyakoribbak a tűzvészek, a hirtelen lezúduló hatalmas esőmennyiség, a szárazság, az áradások gyakoribbak és tovább tartanak. Tehát ott az átlagemberek jelentős része is a saját bőrén érzi azt, hogy valami változóban van. És emiatt ez a téma, tehát a klímaváltozás és hogy mit lehetne tenni ellene, ez sokkal inkább előtérbe került a legutóbbi választások során, mint korábban. És ez a végül győztes munkáspárt, és kisebb mértékben a harmadik legjelentősebb, de a másik kettőnél jóval kisebb zöld párt malmára hajtotta a vizet. A koalíció pedig korábban felemás módon állt ez a témához, tehát ők hagyományosan csak elismerik a klímaváltozás tényét, illetve vonakodnak érdemben tenni ellene. Ennek nyilván megvannak az okai, politikai és gazdasági okai, és a munkáspárt volt az, ami a zászlajára tűzte a hatékonyabb fellépést a klímaváltozás ellen, úgyhogy ez volt az egyik jelentős tényező abban, hogy végül ők győztek 2 évvel ezelőtt. Lehetséges, hogy annyira amellett, hogy nagyon-nagyon sok élő ember ténylegesen a bőrén tapasztalja a klímaváltozás hatásait, elképzelhető, hogy Ausztrália ipari rétegződésének, meg ipari struktúrájának is ez az eredménye, hogy mondjuk a valóságról beszélnek egy politikai választási kampányban, tehát mondjuk a mezőgazdaság mérete, vagy egyáltalán a mezőgazdasági ipar szerkezete, ami miatt ez hogy is mondjam, nem csak a hétköznapok élményein, hanem mondjuk ténylegesen a megélhetésen is befolyásol egy ilyen faktor, mint a klímaváltozás? Igen, tehát a földműveseket érzékenyen érinti nyilván a szárazság, az áradás, a tűzvészek, stb.
Ők ugyancsak mintegy 2%-át teszik ki az ország lakosságának, azonban hagyományosan történelmi hagyományok miatt egy befolyásos és politikailag is számottevő csoportról van szó. Egy másik vetülete annak, hogy a klímaváltozás hogyan van hatással az ausztrál politikai rendszerre, az pedig az, hogy Ausztrália az egyik legnagyobb fosszilis energiahordozó exportőr a világon. Van egy ausztrál think tank, ami arra jutott a kutatásai során, hogy az ország közel 3-szor annyi fosszilis energiahordozót exportál évente, mint az Egyesült Arab Emírségek. Az ország az egyik legnagyobb exportőre a világon a kőszénnek és a földgáznak, köztük a cseppfolyós földgáznak, és hát más nyersanyagokat is óriási mennyiségben exportál. És az óceániai szigetországok azt, hogy az ország az egyik legnagyobb exportőre a fosszilis energiahordozóknak, és nem mellesleg a hazai energiatermelésben is a legnagyobb hányadot ezek teszik ki, tehát például az áramtermelésnek a 2/3 az fosszilis energiahordozókból származik. Ugye ez azért is lehet meglepő, mert az országban ideálisak a körülmények a megújuló energiaforrások felhasználásához. Ezek a tényezők, ezek az óceániai szigetországokat nagyon frusztrálják, ugyanis ők azok, amelyeket a leginkább fenyeget a klímaváltozás, tehát jelesül a tengerszintek emelkedése. Ugye ők ezt már a bőrükön érzik egy ideje, hogy emelkedik a tengerszint, rengeteg sziget a térségben nagyon alacsonyan fekszik, tehát hogyha kicsit is emelkedik a globális tengerszint, akkor azt ők azt látják és érzik, és jelentős hát különbséget jelent számukra. Többször mondták már ezek a szigetországok Ausztráliának, hogy ha annyira hangoztatja, hogy egy család vagyunk, meg hogy számos kötelék fűz bennünket össze, akkor miért nem tesz az ellen, hogy emelkedik a globális tengerszint, és ugye miért nem tesz a klímaváltozás ellen úgy összességében, amikor ez ugye a mi bőrünkre megy elsősorban, hát úgy értve, hogy mi érezzük a leginkább. Tehát, hogy szavakban hiába mondja Ausztrália, hogy egy család vagyunk, amikor tettekben egyáltalán nem számítunk nekik, hiszen nem fogják vissza a fosszilis energiahordozók kitermelését, exportját és felhasználását, és hát ez az előző 9 évnyi konzervatív kormányzás alatt azért hatással volt a diplomáciai kapcsolatokra, és a mostani kormány hát valóban sokkal inkább fellép az ország iparának zöldítése terén, mint a korábbi koalíció, úgyhogy most így jobb a helyzet ilyen téren a csendes-óceáni szigetországokkal. Ez a diplomáciai feszültség, amit ez okozott, azért ez mutatja ennek a kérdésnek a súlyát. Milyen egyéb jelentős iparágai vannak Ausztráliának a mezőgazdaság mellett, ugye kifejezetten erős bányászatban talán, illetve hát végülis ez mezőgazdasághoz kapcsolható, de hogyha jól tudom, valami extrém magas hányadát állítják elő a világ gyapjú felhasználásának, tehát valamilyen 1/3 vagy... Igen, pontos számot nem tudok, de valóban a gyapjú az egy globálisan is jelentős volumenű export áru. Hát Ausztrália ugye egy fejlett gazdasággal rendelkező ország, a világ körülbelül azt hiszem 14. legnagyobb gazdasága, és mint említettem, óriási mennyiségben exportál fosszilis energiahordozókat és más nyersanyagokat is.
Az iparában a szolgáltatási szektor dominál, ami ugye nem meglepő egy fejlett ország esetében, körülbelül ugye a 60-valahány százalékát teszi ki a gazdaságnak. Ebben a szektorban fontos a turizmus, például a pénzügyi szektor, a vállalati szektor, nagyon jelentős az oktatás, ugye mint gazdag, angolszász ország az egyik fő célpontja a világon a külföldi diákoknak. Rengeteg ázsiai diák tanul ott, javarészt kínaiak, és ez egy óriási üzlet az országnak, tehát ugye egy egész iparág épült ki arra, hogy a gazdag, főként ázsiai diákokat fogadja. A felsőoktatási intézmények, köztük a legnevesebb egyetemek büdzséjének a jelentős hányadát teszik ki a külföldi diákok által befizetett tandíjak, úgyhogy a Covid alatt, amikor az országot szigorúan lezárták hosszú időre, ezt nagyon meg is érezték az egyetemek. Tehát az oktatás az egy nagyon fontos szegmens, és hát nyilvánvalóan ugye nem csak a felsőoktatási intézmények számára, hanem az egész gazdaság számára. Tehát ugye, hogyha számos külföldi diák tanul ott, akkor azok költenek, szórakoznak, stb. Tehát ez egy jelentős szegmense a szolgáltatási szektornak. Az ipar az körülbelül egy 20%-át teszi ki a gazdaságnak. Az ország feldolgozóipar nem túl nagy volumenű, viszont magas minőségű termékeket állít elő, különféle gépeket, csúcs technológiákban is sok szempontból fejlett az ausztrál gazdaság, tehát mesterséges intelligencia, gyógyszergyártás, ilyesmi terén. És a mezőgazdaság az mintegy 2%-a a gazdaságnak, de ettől függetlenül ugye az is egy magas termelékenységgel, magas színvonalon működő ágazat, és amint említetted, jelentős a gyapjú kivitel, de emellett a gabona kivitel is például, és más termények kivitel is jelentős. Még a bányászatra kitérnék kicsit, mert hogy a nyersanyagok a legfontosabb, hát az egyik legfontosabb exportcikke Ausztráliának, tehát például az urán vagy az arany tekintetében a világ talán 3 legfontosabb exportőre között van az ország. Bizonyos kritikus fontosságú nyersanyagok ból is óriási készlettel rendelkezik, tehát például lítiumból, ugye, az is, illetve más ilyen nyersanyagok is a jövőben az új technológiák terjedésével ugye egyre fontosabbak lesznek. A vasérc az a legfőbb exportárúja az országnak, magasan értékben és volumenben. Kína a legfőbb felvásárlója, tehát a vasérc az kiemelten fontos az ausztrál gazdaság és az ausztrál számára, tehát ausztrál állam számára, és az sem véletlen, hogy amikor 2020-ban, mint említettem, Kína számos ausztrál termékre, például borra, marhahúsra, fára, árpára, stb. Kivetett büntetővámokat, a vasércre nem vetettek ki ilyet, mert hogy Kína máshol nem tud olyan mennyiségben importálni, mint Ausztráliával, úgyhogy fogcsikorgatva ugyan, de továbbra is importálták aranyára, hát kis képzavarral érve aranyáron a vasércet, mert hogy nincs más forrás. Azzal, hogyha arra is valamiféle szankciót vetettek volna ki, azzal igencsak érzékenyen érintették volna az ausztrál gazdaságot, de hát ezzel maguknak is problémát okoztak volna, úgyhogy az érintetlen maradt. Úgyhogy röviden talán ennyit az ausztrál gazdaságról. Van vajon ilyen ausztrál bingo, amikor most az arany talán ilyen all-time high környékén van jelenleg, de az energiaárak is szerintem viszonylag magasba szöknek, amikor mondjuk a urán, az arany, meg a vasérc is éppen a világpiacon all-time high van, akkor behúzzák a 3X-et.
litium szintén egy viszonylag kritikus erőforrás jelenleg. Igen. Hát a vasérc az egy hagyományosan vezető árucikk, keres messze a legtöbbet az ország. Kifejezetten nem figyelem, hogy az arany, illetve az urán és egyéb ilyen árucikkeknek az árai hogy alakulnak, és ez hogy hat az ausztrál kivitelre. Minden esetre ezeknek is egy stabil helyük van a top ausztrál exportcikkek között. Érdekesség, hogy ugyan az ország az egyik legnagyobb urán exportőr a világon, még sincs atomerőműve. Ennek is megvan az oka. Az 50-es és 60-as években a britek atomfegyver kísérleteket hajtottak végre Ausztráliában. Számos embernek az egészségét megkárosította, és emiatt van egy hagyományos ellenérzés Ausztráliában sokak részéről az atomenergiával szemben. És az országban csak egyetlen atomreaktor működik, az is csak gyógyászati céllal, és kísérleti céllal. Atomerőművet azt szövetségi törvény tiltja, hogy létrehozzanak az országban. Emellett egyébként a hivatalos konszenzus az is, tehát az Ausztrál Nemzeti Tudományos Ügynökség álláspontja az, hogy nem is érné meg több szempontból sem az atomenergia, az ausztrál energia mixben, mert hogy a hagyományos atomerőműveket nem lehetne rákapcsolni a viszonylag kisméretű ausztrál villamosenergia hálózatra, a kis moduláris reaktorok, amik ugye egyre népszerűbbek a világon, pedig időben és pénzben sem térülnének meg. Ez a hivatalos álláspont, tehát a 2050-es hivatalos nettó zéró célkitűzéshez nem tudnának időben, érdemben hozzájárulni. Ugyanakkor érdekes fejlemény, hogy a fiatalabb generációk már máshogy állnak hozzá az atomenergia kérdéséhez, és nemrég volt egy felmérés, ami azt mutatta, hogy az ausztrálok mintegy fele, kicsit több mint fele nem ellenzi az atomenergiát, tehát ez is ugye, ahogy telik az idő, a lakosság másképp áll ehhez a kérdéshez hozzá. És a jelenleg ellenzékben lévő koalíció az most dolgozza ki az atomenergia programját, amiben már nem utasítják el az atomenergiát, hanem épp ellenkezőleg az a tervük, hogy a következő választásra kidolgozzanak egy olyan programot, aminek értelmében, ha ők kerülnének hatalomra, akkor kis moduláris reaktorokat telepítenének Ausztráliába, többek között potenciálisan addig bezárt vagy bezáró szénerőművek helyére. Tehát ez is változóban van, mindazonáltal jelenleg továbbra is szövetségi törvény tiltja az atomenergia felhasználását, kivéve ugye azt az egy kísérleti és gyógyászati célú reaktort. Alaszkától Irkutskig, hogyha végigmegyünk, akkor biztosan egy csomó olyan terméket vagy céget tudnék felsorolni, amelyik a különböző országoknak a jelentős exportcikkeit állítja elő, tehát olyan márkákat tudnék mondani, amik nemzetközileg ismertek. Ausztráliában szerintem az AC/DC-ig, meg a Nikkei-ig jutnék max. Hogy Kylie Minogue is oda. Vagy Kylie Minogue, hogy ennek alapvetően ez a nyersanyag export központú gazdaság, vagy az, hogy messze van, és egyszerűen a politikai-gazdasági befolyásolási övezettől ennyire távol vagyunk. Ennek mik az okai, hogy innen Magyarországról nézve ilyen értelemben is messze van Ausztrália? Ennek több oka van. Egyrészt maga a földrajzi távolság. Tehát ugye tőlünk mondhatni már csak Új-Zéland van messzebb. Tehát egyrészt ez, tehát a világ második vagy másik felén van hozzánk képest. Másrészt meg egy kis országról van szó, nem földrajzi értelemben nyilván, hanem mintegy 26 milliós országról van szó, amelynek ugyan fejlett az ipara, jelentős is globálisan, de azért mégsem egy több százmilliós ország, amelynek ehhez fogható méretű ipara lenne. Úgyhogy igazából ez az oka annak, hogy nem tudunk így beazonosítani igazából jellegzetes ausztrál
terméket. Megjegyzem, minthogyha nem régén láttam volna valahol UGG csizmákat, UGG, ausztrál gyártmányúak, tehát ilyen a lányok talán jobban tudják, ilyen magas szárú, ilyen gyapjúból készült cipők, meg csizmák, az például ausztrál. De azt gondolom, hogy ha specializáltabb területeket vizsgálnánk meg, akkor könnyen lehet, hogy nem tudom, gyógyászat terén például, vagy bizonyos specializált technológiák területén találnánk adott esetben ausztrál exportterméket. Időről időre olvasok olyat, hogy valamilyen ígéretes ausztrál startup mondjuk megvetette a lábát Amerikában, vagy Európában, vagy elkezd konkrétan valamilyen terméket fejleszteni, vagy árulni, vagy éppenséggel valami olyan termékkel rukkolt elő elméleti szinten, amit akár értékesített egy nemzetközi cégnek, jellemzően például amerikainak, ami aztán az bevezeti Amerikában. Tehát, hogy vannak ilyen ausztrál kezdeményezések és eredmények. Közben utána néztem, számomra a legismertebb ausztrál cég az Atlassian, egyébként, akik a világ összes IT fejlesztő cégét látják el, tulajdonképpen ilyen projektmenedzser szoftverrel, szóval ők olyanok mondjuk ilyen IT cégnél, mint az SAP a vállalatirányításnál. De egyébként, amit így a Google kidobott, Famous Australian Companies találati listában én ezt az egy céget. Hát meg a Qantas nyilván, de hát az egy értelemszerűen a régi társaságokat sokan ismerjük. Hogyha egy kicsit visszamegyünk a társadalom, politika tengelyre, akkor én egyrészt a társadalom szerkezetéről, meg hogy milyen rétegei vannak a társadalomnak, és ezek milyen viszonyban vannak egymással, illetve a bevándorlás kapcsán, mondjuk Ausztrália híresen egy bevándorlást szigorúan kezelő államnak ismeri a világ. Mondjuk ez érvényes egyébként a süllyedő polinéz és mikronéz szigetek lakóira is egyébként, vagy van egyfajta bajtársi viszony ezekben a helyzetekben? Hát, hogy az első kérdésre adott válaszsal kezdjem. Valóban Ausztrália egy multikulturális társadalom, tehát a világ egyik legmultikulturálisabb társadalma. Ugye, hát ahogy mondtam is, a modern történelem is azzal kezdődött, hogy fegyenceket szállítottak az országba, és nem csak Angliából, tehát más európai országokból is érkeztek oda emberek, illetve Európán kívüli országokból is. Tehát, hogy más nem mondjak, az 1860-as években volt ott egy aranyláz, amikor csak úgy, mint Amerikában ekkortájt sok kínai érkezett. Az ország történelmében fontos ilyen szempontból kiemelni azt is, hogy amikor 1901-ben létrejött az Államszövetség, akkor a szövetségi parlament egyik, illetve első jelentős törvénye az volt, amit aztán később White Australia Policy-nek neveztek el, ami kimondta azt, hogy a bevándorlók ezentúl csak is fehér emberek lehetnek. Ez annak az eredménye volt többek között, hogy a már említett kínai bevándorlókkal voltak feszültségek, tehát nyilván nem nézték jó szemmel az addig betelepültek, hogy kívülállók jönnek és kihasználják az aranyláz nyújtotta lehetőségeket és egyéb lehetőségeket. És ez a rasszista bevándorlási politika, ez a 70-es évekig érvényben maradt. A második világháborúnak az egyik legfőbb tanulsága az volt Ausztrália számára, hogy növelnie kell a népesség számát, annak érdekében, hogy egyrészt jobban meg tudja védeni magát, másrészt pedig a gazdasága az hatékonyabb és nagyobb lehessen. Emiatt aztán a második világháború után csalogatták az európai bevándorlókat. Ugye számos országból, Európából érkeztek akkor tájt háborús menekültek,
Görögországból, Olaszországból, később a Jugoszláviából is érkeztek holokauszt túlélők is 56-ban és 57-ben 14 000 magyart fogadtak be, és még lehetne sorolni. És aztán a 70-es évektől kezdve, amikor a vietnámi háború 1975-ben véget ért, akkor engedte meg az ország először az ázsiai bevándorlást 1901 után. Számos vietnámi menekült érkezett akkor, és akkor ért végérvényesen a White Australia Policy, és onnantól kezdve egyre jelentősebb mértékű az ázsiai bevándorlás. Tehát jelenleg a legnagyobb, azt hiszem, hogy születési ország szerint a legnagyobb etnikai csoportok valahogy úgy néznek ki, hogy ausztrál, angol, új-zélandi, és talán a következő, a negyedik a kínai, és az ötödik az indiai, valahogy így. Ezek körülbelül ilyen kínaiak talán 5%-át teszik ki a népességnek, tehát a kínai származásúak, az indiaiak pedig talán 4%-át. És meg kell említeni az őslakosokat is, akik ugye, nem tudom ez mennyire közismert, de hát ugye gondolom, hogy nem mondok nagyon meglepőt azzal, hogy ők velük nagyon-nagyon cudarul bántak el a gyarmatosítók, hogy finoman fogalmazzak. Tehát ugye eleve azzal kezdve, hogy az angolok jogilag senkihez nem tartozónak nyilvánították Ausztráliát, amikor partra szálltak ott, és ez lehetővé tette az, hogy jogilag magukénak követeljék az egészet. Holott nyilvánvalóan ott voltak őslakosok, és hát őket így módon jogilag nem vették semmibe. Most így pontos számokat, dátumokat nem tudok, de ha jól emlékszem, akkor a 70-es évekig szavazati joguk sem volt, másodrendű állampolgárok voltak körülbelül az 1970-es évekig nagyon sok szempontból, onnantól kezdve javult a helyzetük jogilag, illetve más szempontokból is, ugyanakkor továbbra is hát sok szempontból azt lehet mondani, hogy a hazai cigánysággal hasonlíthatók össze. Tehát a társadalomnak egy nagyon messze a leghátrányosabb helyzetű tagjai. Ez megmutatkozik mindenféle mutatókban, tehát az átlag életkor az azt hiszem, hogy 10-valahány évvel kevesebb, mint a többségi társadalomé. Óriásiak a különbségek, az iskolázottság, a foglalkoztatottság, a mindenféle lehetőségek, az egészségügyi helyzet, vagy egészségügyi helyzet szempontjából a börtönökben sokszorosan felülreprezentáltak, és még lehetne sorolni. Van egy szövetségi program egyébként már régóta arra, hogy amit úgy neveznek, hogy the gap, tehát a nyílás vagy szakadék a közöttük és a többségi társadalom között, hogy ezt hogy lehetne szűkíteni, illetve hát bezárni, de a számtalan, illetve a rengeteg beleölt pénz ellenére elég felemás eredményeket hozott eddig. Az őslakosok körülbelül 3,5%-át teszik ki a népességnek. Hát még azt érdemes elmondani a társadalomról, hogy egy alapvetően egalitárius társadalomról van szó, tehát kisebbek a különbségek, a jövedelmi és vagyonkülönbségek, mint sok más fejlett országban. Ez is változóban van. Nőnek a különbségek, ugyanakkor még mindig mérsékeltebbek, mint sok más nyugati országban. Ennek is történelmi okai vannak, tehát a modern történelem során az ország rendkívül barátságtalan környezeti viszonyai miatt az ott élők nagyon egymásra voltak utalva, és emiatt kialakult egy bajtársiasság és egy olyan szemlélet, ami nem különösebben szívleli az, hogyha nagyok a különbségek, akár státusz, hát alapvetően társadalmi szempontból, nem is vagyoni szempontból, hanem is státusz szempontjából. Tehát például szerintem nagyon jellemző momentum volt az,
ami pár éve történt, és amiről készült egy videó, amit azt hiszem, hogy a BBC-n láttam, hogy az akkori miniszterelnök egy rögtönzött sajtótájékoztatót tartott egy külvárosi utcában, ott állt a járdán, és körülötte volt néhány, nem tudom, 10-20 újságíró. A miniszterelnök beszélt, amikor kijött abból a házból, amely előtt beszélt, a lakója, pólóba, vagy rövidnadrágban, és szólt a miniszterelnöknek, hogy elnézést, de hogy ott áll a gyepemen, hogy lehetőleg álljon le róla, mert hogy most öntöztem, és hogy nem szeretném, hogyha kitaposná, mert hogy közben a miniszterelnök ezek szerint a gyepre állt rá, és hát az illető tudván tudta, hogy ez a miniszterelnök, tehát hogy nem akárki, és mégis megtehette azt, hogy szólt, hogy elnézést, hogy odébb állna-e, mert hogy most öntöztem a gyepet. A miniszterelnök elnézést kért, odébb állt, és folytatódott tovább a sajtótájékoztató, tehát hogy senki nem ütközött meg ezen, senki nem kapta fel a fejét. Ennyi volt az egész, tehát ezt sok országban azt hiszem, hogy elég nehéz elképzelni. És az is jellemző egyébként, ami Új-Zélandon történt, amikor hiszem 2-vel ezelőtti kormányt beiktatták, talán ti is hallottatok a Jacinda Ardernről, aki egy külföldön nagyon népszerű miniszterelnök nője volt Új-Zélandnak, amíg le nem mondott tavaly, azt hiszem. Egy fiatal, 30-valahány éves nő volt, aki akkor azt hiszem, hogy a világon a legfiatalabb miniszterelnök volt, vagy legalábbis az egyik legfiatalabb, az biztos. Tehát ő, amikor az első kormányát beiktatták, ő és a kormányának több tagja a beiktatási ünnepség után busszal ment haza. Tehát, hogy semmiféle cécó nem volt, felszálltak a buszra és hazamentek. Úgyhogy azt hiszem, hogy ezek a kis momentumok jól jellemzik az országnak a mentalitását, tehát és az is megfigyelhető így a hírekből például, hogy van egy, hogy lehetne megfogalmazni, pozitív értelemben vett ilyen kisemberi mentalitás, tehát hogy egy ilyen autonómia érzet, ez megint csak a történelemből fakad, hogy ugye egymásra voltak az emberek utalva, és magukra is, tehát helyt kellett állni a cudar körülmények között, és van egy autonómia érzet emiatt is az emberekben, meg hát nyilván amiatt is, hogy ugye ott régóta működik a demokrácia, és ez manifestálódik egy olyasfajta érzetben, hogy nekem nem mondja meg egy külső hatalom, például a kormány, hogy mi jó nekem. Tehát ez nem olyan extrém értelemben, meg olyan extrém szinten van, mint sok esetben Amerikában, ugye bizonyos rétegek között. De van egy, amit én egy egészséges mértékű ilyen autonómia érzetnek gondolok, ami például ugye a régiónkban hiányzik megint csak történelmi okok miatt, és ez átjön a hírekből is. Tehát, hogy van egy ilyen kisemberi mentalitás, hogy fontos az átlagember, a hatalom az tőlük függ, az ő kegyeit keresi, ezzel mindenki tisztában van. Persze ott is vannak mindenféle politikai machinációk, meg időnként vannak botrányok, amiknek vannak következményei, korrupció, stb. De hogy megvan ez a világos az alapállás, tehát hogy mi diktálunk, mi az átlagember, és nem hagyjuk, hogy nekünk felülről diktáljanak. Tehát például van egy ilyen kategória, hogyha valamilyen politikai terv születik, tehát valamelyik kormány, akár tagállami, akár szövetségi előáll egy új tervezettel, nem tudom, új adó nemmel, vagy valamit át akarnak alakítani, akkor van egy ilyen úgymond pub test, ami azt jelenti, hogy ildomos megvizsgálni a politikusoknak ilyenkor azt, egy átlagos pubban, hogyha előadja egy politikus ezt a tervet, hogy az milyen fogadtatásban részesülne az ott
ottani közönség részéről. Magyarul, hogy az átlagember hogyan fogadná. Tehát, hogy ezt is így jó esetben és a gyakorlatban valóban sokszor figyelembe veszik, hogy ha valami nagyon váratóan nagy ellenkezést váltana ki, akkor azzal nem érdemes foglalkozni, nem érdemes megpróbálni keresztül vinni. Úgyhogy van egy ilyen fajta egalitárius gondolkodás Ausztráliában és Új-Zélandon egyaránt. Ezt pillanatokon belül meg is kérdezhetjük valakitől, aki a saját bőrén tapasztalja, ugyanis lesz egy civil vendégünk a mai beszélgetésen. First of all, could you please just introduce yourself? Who you are, where are you from, what's your main area of interest, what are you doing? I think you're not in Australia at the moment, so it means that it's not in the middle of the night. I assume. It's the afternoon for me, thankfully. I think it's been a bit harder getting me up. But no, so my name's Bree. As you've mentioned, I'm living in the UK at the moment, so I'm based in London. Originally in Australia, I'm from Tenterfield, which is a small little country town in northern New South Wales. And then I moved to the Gold Coast for university, which is where I met Emma Shea. And I did my undergrad degree there. And then I stayed and I worked for Griffith Uni for the Student Guild for about 5 years. And then I've just moved over to London in September last year. So a lot of my experiences are in student experience, managing programs. So I bounced across a few different areas. So I used to manage volunteer programs, and then I looked after clubs and societies. And then more recently, I was doing events management and kind of representing students' equity and diversity work. All right. Well, thank you so much for introducing yourself. It would be pretty organic, so I didn't really prepared with questions. So we went through some important historic moments of Australia. We've been talking about some recent political events, like a macro perspective of the society. Some economic stuff, and I took some notes about some topics in which I would be personally very much interested, or at least I'm interested in your opinion, because what really catches my attention is that recently climate crisis and climate change is a very important topic in Australian politics, in the elections, in the contemporary politics, and I'm really interested in your perspective. How do you perceive this as a citizen? My take on climate change and politics would be is we're actually quite behind as a country. So I wouldn't say at the moment we're the leader in climate innovation. So I think you may have discussed this, but Australia is a country, we're a big continent. We rely a lot on agriculture as well as mining, which obviously has its challenges, trying to be sustainable into the future. And I'd say only until very recently, until our most recent election, when we had a more progressive party come into power, that we were a little bit behind the ball in our climate commitments and probably waiting for other nations, bigger nations, to set the bar and then try and follow. But I think over the past couple years, a lot more is happening. But yeah, I think it's definitely a slow burn, I would say. But for a country that has such beautiful, like we have such beautiful nature, so many beautiful scenes, like I think trying to conserve and look after that's really important, and people are starting to realize that now as well, especially around having so many coral and coastal areas. Like coastal degradation is a big challenge. From a Hungarian perspective, a country where an actual and very much existing topic as an important matter on politics and in society, it's a very unique because in a way we got used to talking about or even voting about very abstract topics like non-existent enemies or identity politics issues. Would you say this is non-existent in Australia, or so? Can you
draw us like a map of of the differences of opinions? Look, I can probably talk to more. Like I couldn't tell you everything, but I can tell you my personal experience. Yeah, that's what I'm interested in mostly. Yes, I would say the general Aussie, for the most part, was pretty politically uninvolved. Especially growing up, it wasn't really a big topic of discussion in my household. Wasn't really big discussions within my school. It's probably also I'm from quite a small town, so I guess it's not on the agenda as much. But I think COVID was really a big turning point for that. So I think how that was managed, the impact it had on society, people became a lot more involved in who's in power, what party's in power, and what does that mean. Whereas I think for the most part, for a long time, there was a lot of general trust in being in a pretty economically stable country. Having a lot of space, like a really good weather, all those sort of things. But I think now in the past couple of years with COVID and also a lot more climate disasters happening more frequently, I think people are starting to realize like, no, it actually is really important, and these are some of the discussions that we need to engage in. And even myself, I would say like only the past couple of years have I really started being like, okay, I really care about this, and I'm having these conversations with my friends and having these debates with my family. I think even like that's something within my family. My dad kind of works in mining and works in building roads for mines, so it's very different. Whereas I'm quite very low pro climate, very social innovation. So we also have some interesting discussions. But I think Australia, now that we're moving towards more renewable energies, at least trying to, I guess that's a positive step. And I think with probably it's the same a lot around the world at the moment, but with financial struggles, I think people are really struggling to make ends meet. Rent's gone up in many cities around Australia, even small country areas, by pretty extortionate amounts. So I think people are like, I need to engage, I need to have these conversations because they really do impact me. Adam, if you have anything to add or to ask, please feel free to do that. Hi, Bree. My name is Adam. I spoke before you for about an hour, and you might not notice because of my Hungarian accent, but I actually lived in Sydney for 13 years. I moved back in 2017, and I actually did a master in international relations at Macquarie University. That's one thing that you just mentioned that I didn't have the chance to talk about, that what you just mentioned, that cost of living issues are really severe for a lot of Australians. The housing crisis as well. Houses and dwellings are as unaffordable as they've never been, right? So it's there's never been such a shortage of affordable housing in the whole country. You have plenty of space, though, to build. Yeah, we have plenty of space, but not enough homes for people to live in at the moment. I think we're such a growing population, so trying to keep up with that demand is being hard. Yeah, and that's actually an issue in most European countries as well, the housing. I was going to say on just my personal experience on the housing. So working in the university, when in-person courses came back, it was a real struggle for a lot of students, especially international students that would move here and try and find somewhere to live, especially on the Gold Coast. There just wasn't enough places. So there was definitely in part of that, a lot of people either getting exploited, paying crazy amounts of money for tiny rooms, or and even something that the university worked with in partnership with the local government was trying to get families to rent out rooms that were available in their homes and like set up a program, because we were having to find those students that would move their whole family here and didn't have anywhere to live and were in emergency accommodation and all sorts of really, really challenging things. If you want to come and enjoy your student experience and you can't find somewhere to live, it's very stressful trying to study at the same time. Is this something that is somehow correlated with the very strict immigration rules as well? And it's like a double question, because I wanted to ask you personally if the strict immigration rules are somehow this much supported with the majority of the society, or is this something that is originated from somehow? I have my personal experience with this. For example, at the start of the Russian-Ukrainian war, with my family, we've hosted a few Ukrainian refugees, and one of them had relatives in Australia, and at some point I found myself pretty much lost in the maze of the immigration application
process of of the Australian bureaucracy. So can you tell us a bit more about this? What do you perceive? What are the views on this in the society itself? So I think it's quite a divisive issue. I think itself. So I think you're very right. It's a very hard country to immigrate to, and the standards are really strict. And I think it's horrible, the hoops that people have to jump through, especially even coming across as a working professional or a student. When you're contributing to society, you're not moving there with nothing and no skills. But I think I don't even know how it started that way, but it's been long-term, very hard country to immigrate to. But also another thing it's quite divisive is people immigrating through boats or through other measures without visas beforehand. It's always a discussion in politics on, are we stopping the boats, we're not stopping the boats. And Australia's even kind of set up offshore immigration centres to be able to hold people, and they've actually just recently looked into one of those and ruled that it's unethical to hold someone there without any kind of advice on if they're going to get approved for a visa or be able to live in the country or not. And then if they can't go back and seek asylum in their own country, what are they meant to do? So yeah, I think those are kind of like two different scenarios, like whether you come through as a student or through a visa channel versus through seeking asylum. Comparing Hungary to the UK could be in some ways easier than comparing Hungary to a further countries such as Australia. So and I believe most of us had the chance to visit or even to live in the UK at some point. Interested in solely your personal experience about the differences of the daily living between Australia and the UK. UK being as a European country and in that perspective closer to Hungary, so we can relate to that somehow. Yeah, so I think it's quite a challenging experience immigrating here, to be honest. I really wasn't expecting it to be this hard, but I think especially coming to London with housing affordability, housing availability, I could have never imagined how much money it would be. And also another big thing is employment as well. Like it pays so much less than I thought it would. So I think. Are you in London right now? Yeah, okay. Yeah, I'm in London. So I think London isn't always representative of the rest of UK, but I think that's my personal experience coming to the UK. Coming to London, I was like, I thought it would be a little bit easier to get somewhere to live, to find a job. But I guess that's one difference for Australia. I think the working conditions and pay and whatnot are quite good. Like it's a really great place to work, and there's a lot put into making sure people are safe, supported in their workplaces. How is Marmite compared to Vegemite? I'm actually not the best Aussie because I actually prefer Promite, not Vegemite. But if you like salty things, you will like it. Okay. I tell you what, you have to get around though is Tim Tams. I miss my Tim Tams. Okay, they don't have them in the UK? No, not really. I think maybe it's some specialty stores, but they're really nice chocolate biscuit. So. I know about Marmite. Probably not all of us knows about Marmite. It's like it's a yeast extract. It's a sort of cream which you put in a very small amount in your sandwich or whatever. It's a kind of a divisive acquired taste. Yes. But I don't know about the rest of these types of foods that you just talked about. So can you shed some light on on these for us? Yeah. So Vegemite is very similar to Marmite. Very yeasty, salty. You put it on toast. You need a lot of butter to balance it out. And then the other Australian staple is the Tim Tams, which they're a small chocolate biscuit. And you can do this thing where it's called a Tim Tam Slam. And basically you get a hot drink like tea, coffee, hot chocolate, and you bites off opposite ends and you dunk it in and then you use it as a straw. And the challenge is to try and like grab it before it all melts and falls into your tea. So if you ever go, I recommend giving it a try. All right. Thank you for the insight.
There is a question which I try to ask all the times when we have a guest like you, and that is about. In Hungary, we call it the nemzeti minimum. I don't know how to properly translate it. It's in like mirror translation, it's the national minimum. It's something that lays beneath the constitution, deep inside the secret web of society, and something that everyone agrees on. That is, you know, the in the core of the Hungarian culture, for example. It can be like a cultural something or a type of food, or you know, it can be anything. So what would you say the cultural or the national minimum for Australian people? So I think in terms of cultural norms and what is pretty spread across Australia, or what you can count on when interacting with Australians, is we're known for being very easygoing people, and I think that's something that Australians often try and live and breathe, is a more relaxed way of life, and you know, generally kind interactions. But then I think in terms of big deep-seated cultural norms, I wouldn't say we have that many. It's more just the way of life. So meeting your standard Aussie that's going to go to the beach or go to the pub or have a barbecue in their backyard, and you know, put on some classic Australian music and have a cold beer is what I would say the epitome of Australian culture is. But also in saying that is Australia is quite a diverse country as well, and especially in major cities, we have a really beautiful mix of so many different cultures, and I think part of that as well is Australian culture itself. Well, is there anything that you would like to add to the topic? We didn't have the time or chance to talk about anything specific, and this series is really not about going deep into the details. I guess the only other thing I would share is I feel like I've, through this, kind of more highlighted some of the issues that we experience, or some of the challenges and debates about being Australian. But I think generally is like, I'm very grateful to be an Australian and grow up where I did. It's a very beautiful country. There's many beautiful things to see. It's often a very safe and supportive place to live. So if you ever get the chance to go there, it is beautiful. You really should. The weather's great. So yeah, I think that's all I'll share is yeah, it is a very good place to live. My last question, but the most important, what's the impact of the movie Finding Nemo on an average Australian citizen? Finding Nemo, yeah. I mean, it's a staple in everyone's childhood. We all love it. We all love Nemo. We love Dory. All right. Well, thank you so much for you to be with us today. We really appreciate your personal experience and what you shared with us. It's really a very important moment of all these events of our lectures. Thanks for having me. Enjoy the rest of the session, and I'll see you later. Okay, thank you so much. Bye bye. Nagyon-nagyon köszönjük, hogy itt voltál velünk a mai napon, és nektek is köszönjük, hogy velünk tartottatok, és nektek is köszönjük a képernyők túloldalán, hogy velünk tartottatok. Ez volt a Sociomapping, az adaptér geopolitikai, társadalmi és gazdasági alapozója, ahol minden alkalommal egy újabb országot vagy geopolitikai régiót veszünk górcső alá, hogy megértsük annak működését, különös tekintettel Magyarország relációjában. Találkozunk a következő alkalommal. Sziasztok!